Sziasztok, én Markó Rebeka vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz. Ahogy látjátok, a karantén teljesen magával ragadott. És arra jöttem rá, hogy mivel ennyire sokat vagyok itthon, nagyon sok időm van gondolkozni azon, hogy mik azok a dolgok, amiket vagy elfelejtettem az elmúlt időben megcsinálni, vagy egyszerűen nem volt rá időm. És az egyik, az ez a paróka itt mellettem, amit még decemberben talán elkezdtem egy kicsit átalakítani, hogy használható legyen, és félbehagytam. De nem azért hagytam félbe, mert nem akartam megcsinálni, hanem mindenképpen kamerán szerettem volna befejezni, hogy ti is lássátok, hogy mit és miért csinálok, hogy egy kicsit élethűbb legyen. Egy egyértelműen szintetikus paróka. A paróka egyik fele már kész van, hogy lássátok, hogy mi lesz belőle, hogyha elkészül. A másik fele az viszont teljesen nyers állapotában van, úgy, ahogy megérkezett hozzám. Ahogy már az előbb is mondtam, ez egy szintetikus paróka, 100%-ban műanyag, úgyhogy soha nem fog teljesen eredetinek és igazi hajnak kinézni. Viszont van pár dolog, amit azért tudok, vagy tudunk csinálni annak érdekében, hogy mégis egy kicsit élethűbb legyen. Szerintem egyébként a jobb oldala az már egészen jól néz ki, mindjárt meg fogom mutatni nektek, hogy felvéve hogy néz ki. Utána pedig megpróbálom elmagyarázni, és közben természetesen megmutatni is, hogy mit csinálok. Hogyha szeretnétek, akkor ti is meg tudjátok csinálni otthon. A parókát le fogom tenni a leírásba, amikor először megmutattam nektek a felpróbálós videóban, már akkor többen mondtátok, hogy ez a kedvencetek. Nagyon jó áron van, 5000 forint környékén, hogyha jól emlékszem, főleg most az AliExpressen hatalmas leárazások vannak, nyilván tudjuk, hogy miért. Kicsit közelebb jöttem hozzátok, hogy lássátok innen is. Kiveszem a csatokat. Természetesen nincsen leragasztva, de szerintem így is lehet már látni a különbséget. Ezt az oldalt már egy kicsit átgyúrtam, de még mindig nincsen készen. Ez az oldal viszont teljesen érintetlen. Megmutatom nektek egy kicsit messzebbről is, hogy szerintem mi az, ami a legnagyobb változást hozta már most ebbe a parókába. És ezt talán így látjátok a legjobban. A végeiből rengeteget vágtam le, és nagyon-nagyon sokat ritkítottam belőle. Szerintem ez egyértelmű, hogy ilyen haja igaziból senkinek nincs. Ez is durva, és nagyon-nagyon sok, de talán hihetőbb, mint ez az oldal. De most visszateszem a baba fejre, hogy meg tudjam nektek mutatni, hogy milyen változtatásokat csináltam eddig, és utána elkezdjük a másik oldalt is egy kicsit személyre szabni. Innentől valószínű, hogy a fejemet nem sokszor fogjátok látni, mert szeretném, hogy a hajra koncentráljatok, és abból lássatok minél többet, ha lehet, akkor mindent. Úgyhogy a fontos dolgokat még most elmondom. Van itt nálam két fésű, amiket természetesen menet közben fogok használni, hogy a levágott vagy kihúzgált hajakat eltüntessem az útból. Van itt nálam egy fém végű fésű, amivel igazából precízebben tudom kiválogatni azokat a tincseket, amin dolgozni szeretnék. Vannak nálam ilyen kis csipeszek, illetve hajgumi, amivel egyértelműen el tudom fogni az útból a hajat, hogyha szükség van rá. Van itt nálam egy szemöldök csipesz, ami nagyon fontos szerepet fog játszani a folyamatban. És van nálam egy csomó szemöldök borotva, talán ez a legpontosabb megnevezése. Lehet, hogy ezzel meg foglak lepni titeket, de ezzel fogom vágni a hajat. Látjátok, hogy eredetileg a baba fej az egy fehéres, bézses árnyalat, de mivel a haj szőke, szinte fehér, alátettem egy olyan felsőt, amit nem féltek, nem használok, hogyha van fekete anyagotok, akkor természetesen az is jó. De ez nagyon sokat fog segíteni abban, hogy lássam igazából a beillesztéseket, ahol be vannak fűzve a tincsek. Elsőre ennyi most elég is lesz, és szeretném, hogyha megnéznétek ezt a részt, ami a választék. Idáig, és innentől igazából a fül részig megy az a tül, ami miatt hihető lesz, hogy végül is ez a saját hajam. És remélem, hogy látjátok, ez a rész itt már ki van ritkítva, még így is nagyon-nagyon sokat kell belőle szedni, de ezt a részt egész egyszerűen
megfogtam a csipesszel, és elkezdtem szépen kihúzgálni a hajakat. Ezt most nem látjátok, de itt van egy hajszál a kezemben. A szintetikus hajat sokkal nehezebb ritkítani, mint az igazi hajból készült parókát, de szerintem nagyon meg fogja érni egyébként a végeredmény. Az első lépésem az az lesz, hogy ezt a hajvonalat megpróbálom leutánozni. Ezen az oldalt, természetesen nem szó szerint leutánozni, kimentem a képből. Ahogy jónak látom, igazából elkezdem szépen ritkítani az egészet, és hogyha úgy gondolom, hogy nagyjából már megvagyok, akkor meg fogjuk nézni, hogy mennyit haladtam előre, fel fogom próbálni, és meglátjuk, hogy min kell még változtatni. Amikor tudom, hogy ennyit kell igazából ritkítani egy hajon, akkor úgy a legcélszerűbb, hogyha kiválasztok ilyen kis tincseket, ezek nagyon-nagyon vékony kis szekciók, és elkezdem igazából kitépni őket. Hello! Ezt most csinálod nekem? Uh-huh. A végén rám rakjuk? Uh-huh. Egy valami a fontos, hogy mivel sokkal nehezebben jön ki ez a haj, a tűrre nagyon kell vigyázni, mert hogyha az elszakad, akkor igazából az egész oda van, úgyhogy határozottan, de óvatosan kell szekcióról szekcióra haladni. Először inkább kevesebbet szedjetek ki, és menjetek át rajtam még egyszer, vagy még kétszer, akár háromszor is, mint hogy túlszedjétek, mert utána már nem tudtok rajta javítani. Valós időben 15 perc telt el, amióta szedem, és ha megnézitek, már most látszik, hogy itt igazából van egy csík, odáig már tök szépen ki van szedve, és látjátok, hogy ez itt egyáltalán nincsen, úgyhogy most ezt fogom igazából csinálgatni, és hogyha ezzel a résszel megvagyok végig, és van már igazán jó összehasonlítási alapom, akkor vissza fogok jönni, viszont addig kikapcsolom a kamerát, hallgatok egy kis podcastet, és tépdesem a hajamat. Szóval, ezt a részt csináltam meg, látjátok ebben a vonalban. Ebből a részből ennyi hajat szedtem ki, és remélem azért, hogy látjátok a különbséget. Itt olyan, mintha foltos lenne, talán ez a legjobb szó rá. Ezt szeretném elérni, hogy mindenhol a hajvonal környékén ilyen kis foltos legyen. Ugyanis, ha megnézitek, akkor a normál hajvonal, főleg, hogyha van forgótok, akkor az foltos. Annak így kell kinéznie, úgyhogy előttem áll még ez a rész, és ha jól emlékszem, akkor itt a hajvonalat fentebb is kell még hozni, úgyhogy bőven mertem szedni innen is. Gyorsan megmutatom nektek, mert ezt az előbb nem mondtam, hogy a másik technika, ami nem tudom, hogy létező technika-e, de ha nagyon megmondom, vagy már fáj a kezem, akkor így szoktam csinálni. Leválasztok egy vékony csíkot, ugyanúgy, mint ahogy az előbb mutattam. Nem vagyok fodrász, úgyhogy ha valaki az, és rosszul csinálok valamit, akkor legyen elnéző, de mint ahogy melírozni szoktak a fodrászok, igazából elég, hát bőkezűen, de mégis próbálom nézni, hogy honnan szeretnék kivenni hajat, és honnan nem. És első körben ezeket fogom kiszedni egészen egyszerűen, csak kitépve. Nagyon próbálok arra figyelni, hogy kevés hajat fogjak meg egyszerre, és egy helyen ne legyen túl sok, mert ha mondjuk egy ilyet megpróbálnék egybe kihúzni, akkor valószínű, hogy a tűl úgy, ahogy van, elszakadna azon a részen. És most, mivel rájöttem, hogy nagyon-nagyon sok hajat kell kiszedjek, így mentem végig igazából az egész részen. Igyekszem úgy kiválogatni a tincseket, hogy egybe kihúzhatóak legyenek, és azzal ne kelljen pluszba igazából foglalkoznom, hogy még szét is kelljen őket szedegetni. Ezt a részt, ahol elkezdődik a ragasztott haj, azért nem szabad túlságosan szabadon hagyni, mert ha fel szeretném például tűzni oldalról, akkor nem biztos, hogy lesz itt elég haj ahhoz, hogy ezt eltakarja, úgyhogy
ahogy közeledek felé, azért óvatosabban szedegetem ki szálakat. Szerintem most jött el az ideje annak, hogy felpróbáljam a farókát, és igazából megnézzük együtt, hogy hogyan állunk. Yes! Szóval, legtöbbször valószínű, hogy középválasztékkal hordanám ezt a parókát, de megmutatom nektek, hogy ez az oldal miben van még mindig előrébb, mint ez, amin most dolgoztam, és ez nem más, mint az oldallak hosszúsága. Talán mondhatom így, ha megnézitek, ez bőven iszonyatosan hosszú. Ennyit valószínű, hogy le kellene vágjak belőle. Ezt az oldalt már levágtam, és még így sem tökéletes, de ugye figyelnem kell arra is, hogy középen megmaradjon a hossza, egy sima grafittal. Megjelölöm a hajvonalamat, és vissza fogom tenni a baba fejre, és ha kell, már pedig ezen az oldalon valószínű, hogy kell, körbevágom, és igazgatok rajta egy kicsit, hogy amennyire lehet ráigazítsam a fejemre. Hát most azért láttátok, hogy van még mit alakítani rajta, most levágom a felesleges tül részeket. Mindenképpen egy bőrvágó ollóval fogom csinálni az egész műveletet, ugyanis szeretném, hogyha a legprecízebben tudnám vágni, és semmiképpen sem egy egyenes vonalba fogom ezt megtenni, hanem cikcakban fogom vágni. Ugyanis ha így vágom, akkor nem lesz szabályos a vonal, és ettől még kevésbé fog látszódni. Megvan a hajvonalunk, megcsináltam a választékot is. Elérkeztünk ahhoz a részhez, amikor a hajnak a hosszát fogjuk megcsinálni. Remélem, hogy így fogjátok látni, hogy miről van szó. Leválasztottam előre azt a részt, mindkét oldalt, amelyik csak a tülön van rajta, és ami igazából az arc mellett van. És itt látjátok, hogy ezt már ugye megcsináltam, és ennél nagyon könnyű dolgom volt, mert nem kellett mihez hasonlítani. Itt viszont oda kell figyeljek, hogy nagyjából egyforma legyen, és szerintem ez lesz, amivel kezdeni fogok, ugyanis ez egy kisebb szekció, és hát ha ezt nem rontom el. Eltűztem azt a részt is, ami a legeleje igazából a parókának, és megnézem, hogy vajon mennyit szedhettem le belőle. Leválasztottam egy részt, egy nagyon-nagyon picit megtekertem, őszintén megmondom, hogy gőzöm nincs, hogy miért, de valamiért így éreztem jónak, és elkezdtem ezzel a szemöldök cuccal igazából átmenni rajta. És nagyon sokszor átfésültem, aztán újra tekertem, vagy nem tekertem, csak simán elkezdtem igazából így lehántani, vagy értitek? És addig csináltam, míg úgy nem éreztem, hogy jól néz ki. Nagyon egyhosszúságú az egész, és talán ez zavar ebbe a parókába a legjobban, úgyhogy megpróbáltam erre rámenni, hogy ilyen kis lépcsőzetességet vigyek bele. És tényleg nincsen benne semmi logika vagy szabályosság. Csak végig azt csináltam, amit... Na? Végig azt csináltam, amit így jónak éreztem. És szerintem egész jól néz ki, úgyhogy ugyanígy megyek majd körbe. Lehet, hogy kell majd még rajta változtatni, de most megpróbálok viszonylag gyorsan haladni, hogy elérjünk arra a pontra, amikor megint fel lehet próbálni, és meg lehet nézni, hogy mit szeretnék még rajta alakítani. Pakolgatom a kamerát, és próbálom megtalálni azt a szöget, ahol a legjobban látjátok. Ez van kész,
ez még nincsen, és ez ugyanakkora rész. Készen vagyok a nagyjával, jelenleg így nézünk ki, és összesen ennyi haj jött le róla. Viszont most már kezd egy kicsit késő lenni, úgyhogy a felpróbálós és az utolsó igazítós részt azt holnapra hagyom, és igen, holnap találkozunk. The next day. Szenvedés volt, de sikerült beállítani, és ahogy látjátok, már rajtam van a haj, és fel is ragasztottam nagyjából, amúgy itt lehet, hogy át is látszik ezen a csíkon a parókasapka. Nem 100%-osan raktam fel, csak gyorsan felhúztam a fejemre, hogy legyen valami. És itt látjátok, hogy hogy néz ki egyébként jelenleg a paróka. Most még fogok egy kicsit lenyesegetni belőle, utána pedig elkezdem egy kicsit stylingolni. Shoulder had me going never once I told you no, told you no. A helyzet az, hogy még mindig nem egyforma a két oldal, viszont szerintem most ennyibe fogom hagyni a ritkítását igazából. Na lássuk, hogy mit lehet ebből kihozni. Előmelegítettem a hajsütő vasat. A paróka műanyag, viszont hőálló műanyag, ami azt jelenti, hogy bármiféle hajsütő alkalmatosságot, hogyha a legkisebb beállítási fokra raktok, ami jelen pillanatban 130 fok nálam, akkor nem fog megolvadni, azt bőven elbírja. És az első dolog, amit fogok csinálni, hogy egész körbe a fejemen elkezdem lelapogatni. És mivel rengeteget fésülgettem, és elég csúnya már az alja, viszont megmosni ugye nem mostam meg, egész egyszerűen leválasztok részeket, és minthogyha a saját hajam göndöríteném, elkezdem begöndöríteni a parókát. Közben kiosztom a hajvasalót is, amit 140 fokra állítottam be. Meglátjuk, hogy melyikkel fog jobban működni. A helyzet az, hogy valamiért megadta magát a paróka, és nem akar szépen begöndörödni, úgyhogy tervet váltok, és elkezdem kiegyenesíteni, ugyanis most nem feltétlen a göndörség a legfőbb cél. Ez beletelt egy kis időbe, míg szépen kivasaltam, de szerintem egész jó lett a végeredmény. Őszintén megmondom, nem bánom, hogy egyenes lett végül. Talán így még hihetőbb, mint hogyha göndör lenne. De az utolsó lépés, ami szerintem a legnagyobb változást fogja hozni, és ami az egy kicsit közelebb is foglak hozni titeket, az nem más, mint a töveknek az árnyékolása. És ez két dolog miatt is fontos lesz nekünk. Az egyik az, hogy nincs ember, akinek ilyen tökéletesen platina szőke lenne a hajatöve. A másik pedig a szemöldököm. Itt van nálam a James Charles palettám, ami igazából bármilyen paletta lehet, tehát a lényeg az, hogy egy hasonló színetek legyen, mint amilyen az eredeti hajszínetek, vagy jelen esetben a szemöldökötök. Kettő ecset van itt nálam, és ezeket fogjuk most használni. Összekeverek két színt, jelen esetben ezt a két barnát. Ezen a nagy ecseten leütögetem a felesleget, és pánikolás nélkül szépen elkezdem
felhúzogatni a töveimre. Átváltok az egyel kisebb ecsetre, és csak a sötét barnával elkezdek pár vékonyabb csíkot is belehúzni. Kicsit lejjebb is, egy ilyen szép árnyékolt balayage-szerű hatást, de igazából a lényeg az csak az, hogy ne tűnjön úgy, hogy platina szőke végig. Valami ilyesmire gondolok igazából, úgyhogy elkezdem megcsinálni a másik oldalt is. Látjátok, hogy mi a különbség jelenleg a két oldalt közt. Elkezdem megcsinálni a másik oldalt is, és hogyha elérek erre a pontra, akkor folytatjuk tovább. Most körülbelül egyformán néz ki szerintem a két oldal, és hogyha vannak itt tényleg fodrászok, segítsetek már nekem, mert ezen gondolkozom nagyon régóta, hogy ezt a két tincset, amit angolul money piece-nek hívnak, ezt magyarul hogy mondjuk? Nem tudok egyszerűen rájönni, úgyhogy segítsetek, léci! Egy nagyon-nagyon picikét úgy gondolom, hogy át fogok még menni csak tényleg a tőhöz legközelebb eső részeken, és itt megpróbálok egy választékszerűséget beárnyékolni ide. Itt egy nagyon-nagyon pici feketét is tettem a sötét barnához, és ezzel kezdem el árnyékolni. Körülbelül erről van itt szó, szerintem értitek egyébként, hogyha ilyen színű parókátok van, és szeretnétek bele pár sötétebb tincset, akkor csak kihúztok egy tincset, és ugyanazzal a színnel, amivel az előbb mondjuk én csináltam a tövemet, vagy ti csináltátok az előbb a tövet, elkezditek kicsit beszínezni, és egészen jól egyébként tartja. Én most egyébként elégedett vagyok ezzel a választék résszel, úgyhogy most nem fogom piszkálni, de az utolsó lépés, amit mindenképpen szeretnék még megcsinálni, a kedvenc korrektorotokból kivesztek egy nagyon-nagyon keveset, és egy tiszta ecsettel, amit nyilván beleforgattatok, a választékon menjetek át, de csak a közepén. És nyilván, hogyha sminkeltetek, akkor még könnyebb, mert a sminkbe akkor itt nagyon-nagyon szépen bele tudjátok dolgozni. De a lényeg az lenne, hogy a bőrt imitálva egy kicsit ezt itt bekorrektorozzátok igazából. Ha szépen van feltéve a paróka sapka, és esetleg a paróka sapkát is már előre bepúdereztétek, akkor még kevesebb dolgotok van, de ez szerintem nagyon sokat tud dobni az összképen. És akkor ezzel szerintem kész is vagyunk, és átalakítottuk a parókánkat használhatóra. Természetesen még mindig lehetne rajta alakítgatni rengeteg mindent, viszont szerintem az eredetihez képest ez egy hatalmas ugrás, és azért azt tartsuk észbe, hogy egy 5000 forintos műanyag parókáról van szó. Remélem, hogy segítettem nektek, és remélem, hogy ki fogjátok próbálni, mert nagyon buli, valószínű, hogy haragudni fognak rátok otthon, emiatt a rengeteg haj miatt, ami mindenfele hullik, de nagyon-nagyon izgi, úgyhogy ha van rá lehetőségetek, akkor szerintem mindenképpen próbáljátok ki. És hogyha kipróbáltátok, akkor mindenképpen fotózzátok le, és valahogy juttassátok el hozzám a képeket. És így a végére nem maradt más, mint hogyha tetszett a videó, akkor dobjatok rá egy hatalmas lájkot, iratkozzatok fel, hogyha még nem vagytok, nyomjátok be a kis csengőikont, hogy mindig kapjatok értesítést, hogyha töltöm fel nektek az új videókat, és természetesen kövessetek Instán is, az Instagramem mindig lent van a leírásban. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem ma, a következő videóban találkozunk. Sziasztok!